Köszöntök mindenki, ez a Kockafejek 6. epizódja. Feszó most kivételesen nincs velünk, viszont Dani visszatért közénk 3 hét után. Szia, Dani! Halleluja, Ajjé. halleluja, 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 halleluja. Igen, hát sziasztok, hát végre visszatértem hosszú nyaralásomból, illetve táborba is voltam. Bulgáriában áztattam a seggemet, úgyhogy jaj, olyan jó volt itt a Fekete-tengerben. Ja, úgyhogy az informatikát ezt mellőztem egy jó darabig, úgyhogy nem tudom, hogy most hogy mennyire fogok tudni hozzászólni a dolgokhoz, de majd Zsoltival csak összehozunk valamit. Igaz, Zsolti? Természetesen szerintem kellőképpen nyár van, kellőképpen uborka szezon van, úgyhogy nem biztos, hogy én is majd kellőképpen tudok hozzászólni a dolgokhoz, de ez egy ilyen podcast lesz. Ez egy ilyen lesz. Majd lesz valahogy megoldjuk. Na, de azért mesélj egy kicsit, nyaralásra milyen csajokat láttál, vagy mi volt? Hát, Mik az élmények? mik az élmények? Hát élményekben gazdagon tértem haza, én úgy gondolom. Hát az első élményem az inkább az volt, hogy az utazás. Tehát a 12,5 órás utazás Bulgáriába. Tehát az valami förtelmesen sok. Főleg, hogy nem volt klíma, tehát kis busszal mentünk, meg 2 családdal, az én családom, meg még egy családdal ismerősünkkel mentünk. Így voltunk 8-an, és egy kis busszal mentünk, és 12,5 órás út. Egy box kiállásra így végigvittük. Odafelé viszont visszafelé már 2-3-ban, mert nem voltunk már a toppon, meg mit tudom én. Hát igazából annyit tudok elmondani, hogy végig a tengernél voltunk. Tehát nagyon gyönyörű, nagyon jó meleg volt a tenger, tehát se nem hideg, se túl meleg. Volt, hogy nagyon fújt a szél, és akkor nagy hullámok, ott ugráltunk, mit tudom én. Hát így a kaja. Bárhova mentem, én mindig a kaját néztem, vagy részesítettem előnyben, de itt nekem ez a bolgár kaja, nekem ez nem nagyon jött be. Így nagy vonalakban ennyit szeretnék így elmondani. Hogy képzeljük el a bulgár kaját, csigázzavának, vagy hasonló? Nem, az az érdekes, hogy azt hinné az ember, hogy inkább ilyen tengeri herkentyűk vannak, de nem. Inkább úgy képzeld el, hogy tudod, vannak az ilyen lecsós kaják, hogy ilyen zöldségek, húsok így összekeverve, ilyen trutyiba, hát csúnya szóval trutyiba, és akkor ilyen köretek, meg mit tudom én, viszont nem nagyon szeretik megsütni a dolgokat, tehát húst, meg a répát a levesbe, meg ilyeneket, hát nem nagyon szeretik megsütni. Szóval, na mindegy, azért nem volt rossz a kaja. Mondjuk érdekes, mert anyukámnak meg a húgomnak is volt hasmenése 3-4 napig, meg én se éreztem mindig a toppon magam, tehát nem tudom, hogy ez a bulgár kaja, ez így hogy áll össze. Érdekes ez egyébként, igen, hogy az embernek a gyomra ugye mihez van szokva, vagy milyen típusú táplálkozásra vagyunk beállítva, hogy az országonként eltérő. Azt mondják ilyenkor, hogy egy kioldós pálinka azért tud segíteni. Igen, hát azt vittünk is magunkat, tehát nincs olyan alkalom, hogyha megyünk valahova, ne legyen nálunk minimum egy üveg pálinka, tehát az azért, tehát anya nem véletlen gyógyult meg a harmadik nap után, amikor apu végre ráerőtette a pálinkát, szóval tehát így nagy vonalakban így ennyi. Tehát jó volt, szép volt, jó volt, elmúlt, hosszú volt, de nagyon jó volt. Tehát egy kellemes kikapcsolódás volt. Jól van, akkor örülünk neki, akkor szerintem próbáljunk meg ráfordulni a témáinkra. Na hát, vágj bele! Itt az informatika, ugye mondtad, hogy neked ez most kiesett. Itt azért itt történtek a dolgok, itt az informatika tájházán úgy mondhatni. Annyit hadd mondjak el, hogy a múltkori adásban ugye akkor ketten nyomtok fel, szóval egy kedves hallgatónknak, Tominak a témáit tárgyaltok ki az adásban. Minek után őtőle kaptunk az iTunes-ba egy 5 csillagos értékelést, ezt nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen. Ráfért már a podcastra mindenképpen, én azt gondolom. Tehát ez egy kis motiváció sosem árt. Így is van. A 20. helyről mindjárt fel is ugrottunk a 7-re az iTunes-on, úgyhogy nincs ezzel semmi probléma. Úgyhogy köszi, Tomi, megcsináltad. Összehoztad nekünk. Így is van. Egyébként beszéltem már, sráccal, lesznek nekünk még ilyen közös projektjeink, tehát nincs elfelejtve a dolog. Szállítja nekünk a témát, cserébe meg van marketing, meg van minden, tehát ezzel semmi probléma nincs. Hanem most viszont, ha úgy nézem, hogy mi raktuk össze a podcast témáit,
Hm. Főleg inkább Fecó is pont be volt zsongva teljesen, hogy fú, most milyen jó témákat válogatott össze, mit tudom én, és az előbb csörgött, hogy hát ő sajnos most nem ér rá, mert megbeszélés, meg mit tudom én, de hát ezen nincs is semmi baj, nem lehet mindig összeegyeztetni. Persze, meg hát tehát ha munka van, akkor munka van, tehát Persze, hát nem, nem lehet ezt mindig. bárki megértheti szerintem. No, akkor forduljunk az első témára most már akkor valóban tényleg. Ö, Itt az van nekünk ideírva, hogy úton a Steam és a Left 4 Dead 2 Linuxra. Ugye itt a múlt héten jött ki egy hír, ez több nagyobb informatikai portál lehozta, hogy hát sokak általunk is, és szerintem sokak által kedvelt játék árváz, vagy nem, tehát a játék árváznak a Steamnek a kliense megérkezik Linux alá Linuxra. is. Igen. Hát ez teljesen korrekt. Tehát ez egy jó dolog. Hát hogy mondjam, mint majd lesz később, ahogy beszélgettünk Zsoltival, meg találtunk témát, hogy itt hogy is van, az Apple ez így le akarja védetni a jogait, tehát ez teljesen Hát igen, ez a másik. erről majd később fogunk beszélni. Igen, ezt így ellentétben lehet állítani a kettőt egymással. Igen, ezt majd akkor most meg így is hirtelen ez fogjuk jutott be. Igen. semmi gond ezzel. Tehát ugye itt arról szól, hogy egy 11 fős, tehát a Steam Linuxos csapat egy 11 főt számlál, tehát 11 fő fejleszti ezt az egész történetet. A beta tesztelés már zajlik, tehát itt szerintem nyár végén, itt év vége fele reálisan várható, hogy meg fog jelenni a Steam a Linuxos platformra, és hát úgy döntöttek, hogy az első játék, ami meg fog rajta jelenni, át lesz pótolva, az a Left 4 Dead 2 lesz, ugye? Hát ezt tökéletesen meg lehet érteni, és szerintem a Valve-nek ugye, mert ugye a Valve, tehát a Steam-et is, maga a Valve hajtja, illetve hát a Left 4 Dead 2 és az ő fejlesztésük, tehát logikus, hogy olyan játékot fog választani, ami az ő neméhez tartozik, illetve hát kellőképpen népszerű, én azt gondolom. Igen, hát főleg, hogy így, ahogy most belegondolok, hogy azért lehet pont a Left 4 Dead 2 az egyik választás. Ugye a Left 4 Dead 2 úgy önmagában a játék egy 4 fős kooperatívot támogat. Tehát ahhoz, hogy tehát éppen az jutott eszembe, hogy egyedül nem fogja sok ember játszani a Left 4 Dead 2 Linuxon, hogyha ezt a játékot megjelenítették, akkor nem egy ember, tehát így most kis vonalakban menjünk, nem egy ember fogja megvenni a játékot, hanem több. Tehát egyedül nem fog senkinek hiányni a játékkal játszani, hanem inkább a Linuxos haverjaival. Vagy inkább én ezt tudom leszűrni az egészből, hogy pont a Left 4 Dead 2-t választották. Hát gondolom azért is, mert ugye hát Windowsra is tehát nagyon sokan játszák, és hát ugye, mint mondtad, tehát remek kooperatív, tehát multiplayeres módok vannak, tehát különböző szerverek, kreálások, ez az, ami hát azért tudjuk, hogy a Linux, illetve ezek a Unixos platformok azért a szervere, nagyon erős szerver támogatottság van, tehát nagyon stabil szerveres környezeteket lehet erre kialakítani ezeken a rendszereken, tehát akár még stabilabb működés is elképzelhető szerintem adott esetben, mint a Windowsos társain. Én a grafikára leszek majd nagyon kíváncsi, hogy mennyire sikerül majd átportolni, ugye itt a DX akárhányas támogatásokat, ugye ami a Linuxon azért annyira nem elterjedt, megoldható, mert láttam én már Crysis 2-t is futni Linuxon, meg Need for Speednek a legújabb Chili-Willy dolgait. De tehát meg lehet ezt oldani, csak én tehát nagyon kíváncsi leszek, hogy ez egyébként üdvözölendő mindenképp, tehát ez én nekem egy pár örömkönycseppet erre elmozsoltam, mert én is tehát nagy barátja vagyok, hogyha valaki figyeli a dolgaimat, vagy egy podcastokat, ahol szerepelek, lehet róla tudni, hogy nagy barátja vagyok a nyílt forráskódú történeteknek, tehát arról nem is beszélve, hogy remek közösséget lehet itt kialakítani, itt ahogy írják is, hogy ez nekik ugye céljuk, hogy mind a fejlesztőkből, mind a játékosokból egy nagyon jó és kreatív csapat álljon össze, akik adott esetben akár kommunikálni is tudjanak egymással.
Persze, hát ez lenne az egészben a legjobb, hogyha mindenki megosztatná egymással a terveit, az elképzeléseiket, és összedolgoznának az emberek. Nem lennének háborúk, nem lennének csaták egymással, meg a perelés, meg az ilyesmi, hanem kiszolgálni a népet a legnagyobb fejlesztésekkel, így teljesen, hogy is mondjam, tehát nem ezt kellene látni, hogy itt harcolnak egymással, meg mit tudom én, hanem összedolgoznak, és hatalmas csodákat visznek együtt véghez, tehát ez nagyon jó dolog lenne így. Az tény is való, ugye nem mindig így valósul meg, de egyébként szerintem ez egy, tehát tényleg már többször elmondtam, csak önmagamat tudom ismételni, hogy nagyon jó dolog, ugye azt még annyit el kell mondani, hogy Ubuntu Linux lesz itt az elsődlegesen támogatott történet. Tehát mondjuk a Linuxoknál tudni kell, hogy ilyen szinten nagyon komoly átjárhatóság van. Tehát tudni kell, ugye kétfajta Linux van, a Debian alapú és mi a másik? Nem idezem, van a Debian és van a Fedora. Red Hat, bocsánat. Na, tehát a Debian és Red Hat alapú Linuxok vannak, ami a két legnagyobb platform, ami ez azt jelenti, hogy ez csomagkezelésben megy. A Linuxnál úgy működik, hogy különböző csomagok vannak, amiket egy csomagkezelőből, amit mondjuk föltelepítesz egy kattintásból a rendszeredre, ez bármikor tudsz csomagokat telepíteni. A Debian az pont Deb kiterjesztésű csomagokat használ, a Red Hat, illetve tehát a Red Hat disztribúciót támogató rendszerek pedig RPM kiterjesztésű csomagokat használnak. Ennyi. Kicsikét másképpen van kódolva, egy ügyes programmal simán át lehet kódolni bármikor. Tehát igazából itt, hogy melyik rendszert meg hogy választják, itt igazából hosszú távon ennek olyan nagy jelentősége nem lesz, gondolom itt annyi van, hogy ugye az Ubuntu mellett ott mögött, mint cég, ott áll a Canonical. Igen. És hát gondolom így azért mégiscsak ott van mellett a nagy befektető, így mégiscsak, hát hogy mondjam, a Valve szívének kedvesebb volt ez a disztribúció, de szerintem ez nem jelent semmit. Mondja nyugodtan. Hát csak annyit akartam mondani, hogy sajnos Linuxban én nem vagyok annyira otthon, úgyhogy inkább a tech szakmai tudásodra alapoztunk most ebben a témában. Az nem biztos, hogy az enyémre is lehet alapozni, de azért nekem vannak tapasztalataim, tehát én egy-két dolgot már kipróbáltam. De az biztos, hogy tehát az elmúlt években ilyen kezdeményezést én nem láttam. 2004-2005 magasságában volt, amikor azt hiszem talán az Unreal Tournamentnek vagy a Quake-nek, nem tudom, mert szégyen, de nem emlékszem rá, de a két nagy név közül van, melyiknek a forráskódját megnyitották, és ez bárki által elérhető volt és szerkeszthető volt. Hát itt ugye, ez is ugye itt a Linuxos világot népszerűsítette, mert ugye ott van nyílt forráskód. Sokan szídják ezt, meg azt mondják, hogy nem jó, de hát erről nagyon hosszú vitákat lehetne nyitni. Én azt mondom, hogy csak így tovább és előre. Hajrá! Na, hát akkor szerintem ezt a témát kellőképpen ki is beszéltük. Mit gondolsz erről? Én is ezen a véleményen vagyok, úgyhogy szerintem nyargalhatunk is a következő témánkra, de kicsikét érdekesen raktam itt ezt a Google Docsit. Idén is megújul a PS3. Na most itt mielőtt bármiről beszélnék, itt egy kérdésre szeretnék hozzáfordulni. Itt az van a cikkben, hogy idén is. Tavaly megújult? Megújult a PS3? Tehát... Nem tudom, én nem emlékszem, hogy megújult volna, vagy megújult. Nem követtem sajnos a Sony-nak a tevékenységeit, főleg a PS3-ét, sőt nekem Xboxom van úgy meg pláne, úgyhogy nem tudom pontosan. Azt tudom, hogy nekem volt PS2-m, és volt az ugye az eredeti PS2, és volt, azt tudom, hogy utána vettem egy PS2 Slim-et is, és akkor gondolom, hogy ugyanez az eljárás lesz, hogy az ilyen nagy dagat PS3-ot legkicsinyítik ilyen PS3 Slim-é, tehát valami ilyesmit fognak kitalálni, azt hiszem. Nem? Gyakorlatilag igen, ez a Cash 400-as sorozatba tartozó cuccokról van itt szó. Itt ugye a design, tehát ilyen lapos, tehát itt, hogyha nézed a képeket, itt van ugye a Pro Hardware a cikk, egy ilyen lapos
történetet akarnak itt kitalálni. Úgy néz ki, mint egy ilyen, nem is tudom, mint egy ilyen szögletes repülőcsésze, vagy nem tudom. Most így, ahogy ránézek, ez jutról eszembe. Hát meg ugye, itt ugye a 4 GB RAM és hasonlók, meg a háttértáraknak a növelése. Én itt egyébként Xbox klónozást látok nagyon erősen. Hát van benne valami, igen. Hát mert ugye ott is mekkora ilyen 350-es, meg 400-as háttértárakkal jönnek már. Gyakorlatilag szerintem semmi más nem csinál a Sony is, mint bevezeti ezeket tehát a saját konzoljait. Az ilyen kötelező update-eket inkább úgy Persze, így van. Így van, és hát ugye itt, mivel ez nem szoftveres update, tehát itt ugye ki kell adni egy új klienst, ez nagyon jó, akkor azt be kell árazni. Nagyon szép dolgok ezek. Persze, hát a népnek kell eladni, tehát a nép fogja megvenni, nekik kell... Igen, illetve hát annyiban léptek előre, hogy SSD-t látom, hogy kisebb megoldásokban, tehát az én 16 gigás példányokban már SSD-t integrálnak. Az viszont nem rossz. Az viszont nem rossz, nem csak azon gondolkodtam, hogy én ugye úgy tudom, hogy lehet, hogy én vagyok nem adott, ezeknek a cuccoknak a szoftverei még mindig ilyen EPROM-szerűen futnak, tehát hogy nem a háttértárat terheli a rendszer, hanem ilyen az alaplapban van úgymond beégetve a chipkészletbe, vagy rosszul tudom? Nem tudom, és sajnos konzolokban nem nagyon vagyok otthon. Mert azért mondom, mert ugye jó, az Xboxnál az egy külön történet, mert ugye az Windowsosodik elég rendesen. Hát az biztos. Az Xboxnak a kliense, illetve tehát a futtatási környezete, de meg ugye vannak itt olyan pletykák, hogy itt majd lesz hamarosan Windows is ki fog jönni az Xbox-ra, amit én egyébként nagyon támogatok, de tehát igazából szerintem arra akartam ezzel kiukadni most, hogy milyen gyorsan olvas be egy mentést a HDD-ről, vagy mennyire gyorsan nem, hát nem tudom. Hát majd meglátjuk. Most még nem biztos, hogy ezt érezni fogjuk. Lehet, hogy a jövő közeleg itt, sőt bizonyos szempontból biztos csak. Igen. Azt nem tudom, hogy most van a hagyományos PS3 is, és lesz majd ez. És hogy a kettő közti különbség, a kontraszt, az mekkora lesz. Tehát, hogy megéri-e megvásárolni ezt az új Slim PS3-ot, vagy a régi PS3. Tehát itt fog eldőlni az egész, hogy megéri-e, hogy annyival többet tud-e ez az új PS3, vagy fog tudni majd többet a PS3, mint a mostani. Tehát ez az egész szerintem ezen fog eldőlni. Igazából én azt látom, tehát, hogy itt a lényeg itt ugyanaz maradt, egyedül a tároló kapacitásokat növelték meg, amennyire én látom. Tehát vékonyabbak, kisebbek lesznek, a fogyasztás is csökkent, tehát igazából én nem látom azt, hogy új processzort vagy új grafikus megjelenítőt kapott volna, mert ugye ez a két dolog lenne az, ami miatt előrelépésnek lehetne mondani, vagy olyan nagyon nagy áttörésnek lehetne mondani ezt az egészet. Ezek ilyen kötelező körök. Tehát azt látom, hogy mindkét nagy platform, mind a Microsoft, mind a Sony elég rendesen húzza itt az idegeinket azzal, hogy így könyörögnek másokon, hogy valamit az új konzolokról könyörgöm. És egyébként semmilyen új információ nincs, ilyen kötelező update-ek vannak, csak ugye a Microsoft az mindent megtesz azért, hogy az Xboxnak a multimédiás lehetőségét összes létezőből lehúzza. Tehát ugye az összes tévéadások meg már minden, amit el tudsz képzelni, van Xboxon. Igen, tudom. Meg hogy kinekteljünk össze-vissza, meg beszéljünk az Xboxhoz, meg... Ja, hát igen, ez szép és jó, csak egyes emberek nem támogatják ezt, ahogy én se. Tehát nekem ez így nem jön be. Nem, hát ezzel az a helyzet, ugye, hogy mondjuk egy hardcore, most úgy őszintén, tehát az Xboxot, meg ezeket a komolyabb konzolokat, azok az emberek fogják megvenni, hardcore gamerek fogják őket megvenni, akik a koddal szeretnek játszani, meg a hasonló ilyen lövöldözős Uber grafikás történetekkel többnyire. És ott meg azért, tehát akár a PS Move-ot nézzük, akár a Kinectet, ezen a szinten azért nagyon komoly kihívásokkal küszködik mindkettő. Hát persze. Majd meglátjuk, hogy a jövő zenéje mit fog hozni, és akkor
Majd kiderül, hogy mik lesznek itt. Igen, nagyon érdekes dolog, ugye azt mondták, sokáig azt mondták, hogy hű, hát akkor már 2013 közepén akkor már biztos, hogy lesz új konzol, hát most már azért 2014-ről beszélnek. Hát, erre nem tudok sajnos mit mondani. Igen, húzzák itt az idegeinket, ugye ez annak borzasztó, aki mondjuk új konzolt szeretne vásárolni. Igen, és hogy most megvegye a régit, vagy aztán kiderül, hogy nem sokára jön az új, és Igen, akkor arra jobban megéri beruházni. Vagy hát, vagy mint a, mint régen. Nálam az volt, hogy én úgy gondoltam, hogy amikor megvettem az Xbox 360-at, nekem voltak sima Xboxos játékaim is. És én abban a hitben voltam, hogy azok működni fognak, de aztán mondta nekem valaki, hogy ne tegyen be, mert úgyse fog működni. Nem? Ez nem így volt? nem tudom, éppen Vetszóval beszélgettük, hogy a PS3-nál így volt. Tehát nagyon érdekes volt, hogy a PS2-es játékok nem mentek a PS3-at. Hm? Akkor én felőtlenül azt mondtam, hogy az Xboxnál ilyen nem volt, de nem tudom, de ezek szerint nem próbáltad ki? Hát végül nem mertem kipróbálni, hogy még régen akkor még féltem, hogy most mi lesz, hogyha esetleg berakom a CDC-t, tönkre teszi a meghajtót, vagy mit tudom én, és akkor végül nem próbáltam ki, de valamelyik okos ember nekem azt mondta, hogy ne próbáljam ki, mert úgyse fog működni, meg mit tudom én. És akkor inkább ráhagytam. Hát de ezt viszont nem értem. De ezt viszont nem értem, mert pont azért adják ki az új cuccokat, hogy azt vedd meg, ne a régit használd, de most, hogyha neked megvannak a régire a játékaid, akkor tehát, Hát nem, ez az egész arról szól, hogy az újra is vedd meg a régi játékokat. Csak hát átportolják az újra. Érted? ha jó, de az, a belegondolsz, az bizonyos értelemben szerintem átverés. Mert Hát az átbaszás, ez szó se róla. egyértelmű, mert semmilyen komolyabb tuningon nem fog átesni a játék. Hát Annyi történik, hogy megmondják neki eddig. Sima Xboxon mentél, most meg majd mész a 360 és ennyi. persze. Ennyi történik, és nem kell csodálkozni, hogy össze-vissza hekkelnek, meg úgymond lopnak. Hát persze. Tehát, Meg kicsipeltetik az Xboxot, hogy nem, meg nézé. flashelés, meg RGH, meg a fene tudja, hogy micsoda. Tehát, igen. Igen. Erről ugye óvatosan kell beszélni, de igazából a kicsikét jobban belegondoltok, vagy belegondoltak a hallgatók, vagy bárki, aki hallja ezt, tehát megvan ennek a maga logikája. Hát a Microsoft szinten meg aztán pláne. Hát persze. Tehát, ugye a Microsoft például most jött ki egy olyan hírrel éppen, azt hiszem múlt héten, vagy 2 hete volt ez téma valahol, hogy a, ha kijön a Windows 8, a mobilos változata a Windows 8-nak, Uh-huh. be is fordulunk, akkor mindjárt a következő témára csak ezt elmondom. Igen. Hogy például, aki mondjuk most megveszi a 900-as Nokia Lumiát, annak a Windows 8 nem fog menni, hanem kell majd venni egy olyan Nokiát, ami majd úgy jelenik meg, hogy már Windows 8 lesz rajta. Szerinted? Az mi? Ez egy kész átbaszás. Ez az egész a pénzről szól, hogy hát itt van köcsög, megvetted az újabbat, de ahhoz, hogy menjen a legújabb, ahhoz még legújabbat kell megvenni. Most érted, hogy elég hülyén fogalmaztam, de most a lényeget érted, hogy mit szeretnék mondani. Persze, igen. Ez hasonló egyébként, amikor az Apple azt mondta, hogy milyen jó lesz, majd adunk nektek 3G-es iPhone-ra iOS 6-ot. Aha, persze, de csak semmilyen új funkciót nem fog támogatni. De az még egyébként mindig emberségesebb valamivel, mint ez. Most képzeld el, aki megvette mondjuk a 900-as, azt hiszem az a legújabb Lumia a Nokia-nál. Hát annak az ára úgy szerintem ugye 100 000-es nagyságrend elején mozog, ugye azért olcsóbb, mint valamivel olcsóbb tám, mint a HTC, meg az Apple termékek, meg ezek, de azért Uh-huh. egy erős felső középkategóriás árat azért képvisel. Hát nekem Persze, és ilyen halandó embereknek, mint amik mi vagyunk, főleg itt Magyarországon, azoknak meg ez így elég hát egy mélybe átlag, kell nyúlni a zsebbe, úgyhogy elég átbaszás szagú az egész. hát de tényleg, szóval akkor most vesz egy térben zsír, tehát még a Nokia Lumiára, még tehát a 900-as Lumiára még azt se lehet mondani, egy régi telefon lenne. Persze. Mert jó mondjuk a 700-as, de azok is, hát 1-1,5 éves projektekről beszélgetünk. Tehát igazából
Nem igazán értem ezt, de hát a Microsoft ezt így tudta kitalálni. Nem baj, másik podcastban már elmondtam, itt is elmondom, hajrá, a hackereknek nyugodtan lehet dolgozni, a Microsoft ezzel ezt fog elérni. Semmi mást. Tehát ez, igen. Na, ha már a Microsoft Ha már így tájékára, puszilgatjuk a így van, Microsoftot. így van, akkor adjunk neki még egy nagy puszit. Egy jó kis Windows 8-ot. Igen, egy Windows 8-as smárolás. Ja. Ugye október 26-án érkezik a Windows 8. Igen, hát itt rebesgették már régóta, hogy mint ahogy a Microsoft, tehát a Windows esetében többnyire az év vége fele, tehát ez október-novemberi időpontra szokták ezeket datálni. Még akkor is, hogyha bejelentették már, volt itt már annyiféle hír, hogy jön már júniusban, augusztusban, minden október 26-a körül maradtak, ami egyébként volt az, tehát ami 4 évvel, majd hogy nem a Windows 7 4 éves születésnapjával esik egybe, hogyha jól olvasom itt. Igen, ha jól emlékszem, 21-én van a Windows 7-nek nem is a negyedik, hanem a harmadik születésnapja. És nem is 21, hanem 22-ére esik. Igen. Jó, hát Ez így van. ennyit arról, hogy én mennyire tudok olvasni, meg mennyire emlékszem. Igen, ez 2009-ben jött ki. Igen, tényleg. Igen, a harmadik, jól mondta, én mondtam rosszul. Így van. Hát, várjuk már ezt. Mit gondolsz? Hát nekem szubjektív véleményem az, hogy én személy szerint nem várom. Tehát én az XP-ről is nehezen tértem át a hétre, mert én úgy vagyok vele, hogy amíg van egy jó dolgom, és azt teljesen ki tudom rendesen használni, addig én minek vegyem meg a legújabbat, amiről még kevés az információ, és nem tudom, hogy mi lesz belőle a végén. Tehát én a Windows XP-ről, a Windows 7-re is ilyen, nem is tudom, tehát ugye 2009-ben kijött a 7, mindenki dicsérte, hú de jó, meg mit tudom én, és akkor én még mindig szépen XP-skedtem, meg mit tudom én, mondjuk a gépem se volt még akkor a toppon, hogy bírja még, tehát még a Windows 7-et se bírta a gép, olyan jó gép volt annó, és aztán nem is tudom, 2011 elején, január fele, akkor váltottam 7-re, és nem bántam meg. Na most az, hogy én most a Windows 8-ra átváltsak, az nekem megint el kell telni egy jó sok időnek, és hogy bebizonyosodjon, hogy ez a Windows 8, ez valóban olyan megbízható, és felhasználóbarát, mint a 7. Érdekes, amit mondasz, az biztos, hogyha valaki átlag felhasználó, és tehát hétköznapi feladatokra használ Windows-t, sokszor jobban teszi, hogyha megvárja azt a 3-4-5 hónapot, amíg az bejáródik. Na most nekem itt azért némi tapasztalatom van, mivel én a bétákat, meg az ilyen tesztverziókat, a publikus tesztverziókat én kipróbálgattam. Tehát azt látom, hogy nagyon komoly, tehát igazából Windows 7-es alapok vannak. Tehát az alap gyakorlatilag teljesen ugyanaz, mint a Windows 7-nél, de hát gondoljunk bele, hogy de minden platformon ez van, hogy kiadtak egy rendszert 3 évvel ezelőtt, most a világot annyira nem fogják megváltani. De mit tudtak csinálni? Kidobták, kitették ide ezt a Metro felületet igazából, és az egyik legnagyobb fejlesztése a Windows 7-nek ez a Metro design. Illetve hát az, hogy ugye ezzel egy időben megjelenik a Surface tablet is, ugye, amit már bepromóztak már korábban, ami ugye Microsoftnak a saját tabletje, és ami ugye ugyanúgy a Windows 8-nak a tabletes verziója lesz rajta, nagyon szép lesz, kapnak majd egy Office-t rá, és csókolom. És nem lesz semmi. Tehát semmilyen átjárhatóság nem lesz a PC-s meg a tabletes cuccok között. Na, ez a másik kibaszás egyébként. Szerintem. Hogyha bár, jó mondjuk, én aláírom, hogy a tabletnek teljesen mások a funkciói. Meg a feladata. De, mert ez itt az fog történni, hogy nagy valószínűséggel nagyon sok dolog meg fog jelenni a tabletre is, ami mondjuk már létezik PC-re, mint alkalmazás, vagy mint program, csak vedd meg külön.
Hát persze. Tehát egyszerűen én ezt nem is... Vagy én vagyok lemaradva, vagy nem igazán értem. Az üzleti modellt biztos érteném, hogyha én is részesednék ezekből a dolgokból, de valahogy... Tehát én azt tudom, hogy tehát nekem fent lesz, nekem úgy van ez, úgy szokott az általában megoldva lenni, hogy mindig az egyek korábbi, tehát jelen esetben a Windows 7 marad az SSD-n rajta, első körben úgy, ahogy most van, és akkor mellé egy vinyóra kerül majd a Windows 8 ilyen teszt jelleggel, és amikor majd azt látom, hogy tényleg megbízhatom ebben 1000%-ig, és nem fog engem sehol sem cserben hagyni, akkor majd szépen be fog kerülni élesbe az SSD-re a Windows 7-nak a helyére. Egyébként. Igen, én meg megvárom, hogy mi a majd kifejezd a véleményedet a Windows 8-ról, mint most. Hát jó, hát lesz, hát fogunk erről beszélni nyilván. Meg ugye mondtam, megnéztem, én ettől Metro Design-tól nem vagyok elragadtatva. És nekem, én amennyi videót láttam belőle, nem sokat láttam, szó se róla, de hát amennyit láttam, azt az egy-kettőt nem kaptam a tetszésemet, szóval én Én nem tudom, igazából, nekem nem tetszik. én azt látom, hogy itt az átlag felhasználó meg fog őrülni. Hát meg. Hát ismerjük azt a videót, ugye, ami már korábban megjelent, amikor a blogger, fiatal blogger leültette apukáját, hogy na apuci, itt volt eddig használtad az XP-t, itten van a Windows 7 most, és akkor csinálj vele bármit is. És szerencsétlen, jó mondjuk egy idősebb emberről van szó, de szerencsétlen ott ült a gépnél, kattogtatott össze-vissza, és tehát azt se látta szerencsétlen, hogy mi van előtte. Pedig előtte évekig gyakorlottan használta az XP-t. Uh-huh. Még azt mondom, hogy az XP meg a 7 között nincs is annyira hú, de nagy eltérő különbség, de most így a 7 meg a 8 között viszont szerintem elég nagy kontraszt lesz, főleg ezzel a metro bevezetéssel. Ezt mondom, hogy tehát igen, mert a Windows 7-tel boldogult volna az öreg, de a Windows 8-a tehát beültette a Metro Design elé, lehet, hogy rosszul mondtam, és reflexző Windows 7-et mondtam az előbb, tehát Windows 8 elé ültette be a Metro Design elé, és fogalma nem volt szerencsétlennek, hogy most akkor hol a start menü, hol van ez, hol van az. Azt teszem észre, tehát komolyan mondom, hogy nagy marketing az egész, semmi más. Csak a látvány. Persze. És az, hogy mi van a látvány mögött, hogy mit dübörög, meg milyen problémák merülnek fel, azt meg persze mindenki csöndben van róla. Hát igazából itt azon ritka esetek egyike lesz, amikor talán nem lesz annyi probléma. Nagyon érdekes, ugye itt beszélgettünk arról, hogy kinek milyen gépe van. Nekem ugye jelenleg a Windows 7, tehát hogy én fölrakom a gépemre a Windows 7-et, akkor nekem elő kell vennem a telepítőlemezt, és földobni a drivereket, meg minden egyéb dolgot. De a Windows 8-nál ez nincs. Tehát a Windows 8-at fölraktam, és izomból azonnal látott mindent, semmilyen cuccot nem kellett volna felraknom rá. Semmilyen cuccot nem kellett felraknom rá. Uh-huh. Egyedül van egy külső hangkártyám, annak a driverét dobtam fel, meg a fejhallgatójét, hogy azért az... Tehát, de az is csak a finom hangolás miatt. Mert magát a cuccot felismerte, csak szoftver nem volt, ami az extra funkciókat kihasználta volna. Tehát a kernel frissítés ezzel együtt nem rossz, mert én azt szeretem, amikor nem kell a telepítő lemezzel, meg a franc tudja mivel kínlódni, csak maximum az újabb Nvidia vagy a TIS drivert az ember rádobja, hogy a videókártyát tudja használni, és csókolom. Igen. Nem tudom, én ahogy nézem, nekem akkor se fog tetszeni. És én számomra én ezt a témát le is zárom, hogy nem tetszik a Windows 8 és kész. Érte? Jó, hát ez nagyon sokáig nekem is ilyen. Egyébként, tehát addig, amíg nem lett olyan gépem, amiben ilyen brutális háttértárak vannak. Igen, van majd négy Winchester, ez van majd mennyi. Hát gyakorlatilag igen. Hát a külsővel együtt 4, mondjuk egyen Linux van, meg OS X, azon nincsenek Windowsok. De hát van ugye, a gépben van 2 darab vinyó, meg egy SSD, meg itt az asztalon van egy külső vinyó. Tehát elég brutális. És ráadásul úgy, hogy tehát azok az adatok, amire szükségem van, az a külső vinyón van mind. És ez azért van, mondjuk néha megörülök tőle, mert olyan szinten lassú tud lenni, hogy hihetetlen, mert
ugye nem az van, hogy ugye az alaplap vezéli, hogy mikor parkolja ki a fejet, hogyha nem használod, hanem erre neki egy ilyen kis belső mechanizmusa van, és hogyha nem használod, akkor egy idő után olyan, mintha nem kapcsol le, mert világít, de ugyanúgy fel kell neki pörgetni a fejet, meg a lemezt megindítani, megöllök tőle sokszor, és az blokkolja az egész gépet, de arra nagyon jó, hogy gyakorlatilag adatvesztés nélkül tudok rendszert újra telepíteni. Igen. Tehát És ez a gyakorlatilag nem történik fontos. semmi azzal, hogy újra rakom a rendszert, de most azóta vagyok én ilyen nagy őszintén, azóta merek én egy különösebben tesztelgetni, mert ennyi. Tehát előtte én is ezerszer meggondoltam. Mert nincs az a cloud szolgáltatás, ami igazából ezt kiváltja szerintem. Tehát ettől jobb szerintem nincs. Egyébként, ha már operációs rendszereknél tartunk, akkor azért mondjuk el, hogy a héten jelenik meg az Apple-nek is az új operációs rendszer, ugye az OS-ten a Mountain Lion, hogy a hegyi oroszlán névre keresztelt kis történet. Uh-huh. Ebből nekem már volt alkalmam kipróbálni a Golden Master verziót, ugye ez aranylemez, ami közvetlenül egy-két héttel a végleges megjelenés előtt jön ki. Itt már ez olyan, mint a Windowsnál, ugye ez az LC, az Release Candidate, ez a megjelenéssel jelölt verzió. Ja, igen, tudom. Megnézegettem, sőt olyannyal megnézegettem, hogy ezt a podcastot is jelenleg ezzel a rendszerrel rögzítjük, mert a Lion az valamiért alapjáton megadta magát. Most nem kéne neki, de mindegy, ez így tudott történni. Azt látom itt is, hogy tehát van például ez a felület, ahol ez a dock, ahova ikonokat lehet kitenni, majd egy screenshotot beteszek a show notes-ba erről. Na, arra én is kíváncsi ahol vagyok. ikonokat lehet kitenni, és onnan lehet indítani bizonyos alkalmazásokat. Például az egyik nagy feature, hogy szebben csillog. Mint az előzőben. Jó, hát ugye mondjuk el azért a komolyabb fejlesztéseket is, ugye akinek van mondjuk iPhone-ja, és a nagyon sokan alkalmazás, ami addig az iPhone-on volt, megjelent az OS X-ben is, és mondjuk, hogyha egy jegyzettömbbe beírsz valamit, egy olyan jegyzetembe, ami mondjuk az iPhone-on is van, az OS X-be beírod, hogy mit tudom én, ekkor és akkor ide kell mennem, az a felhőn keresztül, az iCloud-on keresztül szinkronizálódik az iPhone-ra is. Uh-huh. Tehát ez egy baromi jó dolog, de egy nagyon kényelmes opció, mert gyakorlatilag ugyanaz van a telefonodon is, mint Mint a számítógépen. a számítógépeden, meg akkor mondjuk ilyenek, hogy Game Center integráció, bár igazából ez ilyen, nem mindegy. Tehát nekem az a bajom, hogy ezeket a rendszereket ezzel akarják eladni, ezeket minimális, egy frissítésben megoldom. Sokan azt mondják, hogy, és biztos, hogy így van, hogy akkor persze, mert akkor nem fognak róla annyi pénzt lehúzni, meg mit tudom én, meg ilyen egyéb dolgok lesznek, biztos így van, csak most, hogyha valaki mondjuk a Lionnál nem olyan veszélyes, meg a Apple-nél, mert nem olyan drágák a cuccok, de hogyha mondjuk valaki egy évvel ezelőtt tudott odáig eljutni, hogy a legális XP-re vásároljon egy Windows 7-et, annak nem biztos, hogy lesz arra még 10 akárhány ezer forintja, hogy most akkor Windows 8-at vegyen magának. Hát igen, főleg ilyen halandó embereknek, akik, már megint csak elmondom, amilyenek mi vagyunk speciál. Istenem. Hát én meg hát arról ugye nem is beszél. Jó, mondjuk most tegyük hozzá, hogyha már itt az árakról beszéltünk, hogy lesz ez a kedvezményes dolog, ez a kedvezményes vásárlási lehetőség, hogy akinek van mondjuk akár legális Windows 7 vagy legális XP-je, Uh-huh. ők akkor egy update keretében nem is tudom, ilyen 11-2 ezer forintért megvehetik a Windows 8-at. Megvehetik a Windows 8-at, ez ugye arról fog szólni, hogy lesz egy kliens program, amit magadnak telepítesz, letölti neked mi a fenét, az ISO fájlt legálisan, tehát a Microsoft webhelyi, és azt utána legálisan feltelepítheted. Mondjuk ez egész korrekt dolog. Hogy így nem kell elmenni a boltba, és akkor hanem így innen, hogyha van már egy legális terméked, akkor megveheted otthon házilag, letöltöd, föltelepíted, a szavasz, tavasz, megvan. Igen, hát ezt eddig is meg lehetett ugye csinálni, csak ugye most még árkedvezményt is adnak rá. Ha? Igen, mert hát ugye
És ugye, akkor már itt tartunk, akkor el lehet mondani azt is, hogy kijött egy olyan hír is, ez ugye nem volt a sónozban, de jött ez is, hogy hogy a dobozos verzió az meg fog szűnni. De tehát a Windows 8-at nem lehet majd kapni dobozos retail kiadásba. Tényleg. Igen, igen. Ez Ez ugye, érdekes. találgatják sokan, ez azért van, hogy ugye az EU kihozott egy olyan törvényt, egy-két hete az Európai Parlament tárgyalta, hogy nem lehet, tehát nem lehet nem lehet azt megcsinálni, mint például eddig voltak ezek az OM verziók, Uh-huh. hogy egy szoftvert hozzákötni egy adott termékhez. Mert ez azt jelentette, hogy vettél mondjuk egy laptopot, Igen? és ahhoz adtak ilyen OM verziós Windows-t, amit csak arra a laptopra volt jogot föltelepíteni. Uh-huh. Na most Nekem is ilyenem van szerintem itt a laptopon, úgyhogy... mindenki, aki úgy vett laptopot, hogy Windows-zal együtt, általában ilyen van. Na most Aha. az EU megszavazta, hogy ilyet nem lehet csinálni. Aha. Ja, tehát megveszed külön a laptopot, és arra veszed még egy operációs rendszert. Illetve, hogyha te ezt megvetted, akkor azt telepítessed akárhány gépre, ami neked otthon megvan. Ja, értem. Tehát, Ja, aha. tehát ne lehessen hozzá zárni a szoftvert a hardwarehez. Tehát ne legyen az, hogy csak ez az adott hardwarehez telepítem ezt fel, hanem hogyha igen, van több, és legálisan megvettem, van otthon 3 darab számítógépem, akkor ne kelljen már 3 darab Windows-t megvennem, ha már egyet legálisan megvettem. Ja, értem. Aha. Viszont ez elég korrekt dolog. Ez egy nagyon rugalmas szabályozás egyébként, tehát azért tisztában vannak vele, tehát azt látom, hogy más országban azért tisztában vannak vele, hogy a varezolás meg a torrentelés az miért van. Uh-huh. Tehát lehet azt mondogatni, hogy ennyi csúnya bácsik miért töltik le az XY cuccot a torrentről, meg innen-onnan, de annak megvan az oka. Én nem mondom, hogy ez egy jó dolog, Isten őrizzen. Nem szabad ilyet csinálni, én tudom. De az okokozati összefüggéseket szerintem azt mindig látni kell. Ez miért történik. Persze. Főleg nekünk is megvan a véleményünk erről a varezolásról. Te se szoktál varezolni, már, ha jól tudom, igaz? Nem, én Vagy, azért... vagy csak nagyon ritka esetben, Nem, hogy hát jól azért én igyekszem meg tényleg, tehát főleg tényleg azon vagyunk mi is, hogy arra törekedjen az ember, hogy mindent legálisan, persze, ahogy kell, de azért a felesleges pénzköltést nem szoktuk szeretni. Hát azt nem. Én is most, itt volt ez a gyönyörűséges Steam nyári vásár, én egy PD-jel gazdagabb lettem, és ezt köszönöm szépen 1500 forinté, 5 euróé, nekem ez teljesen jó. Tehát ezt már szeretem. Amikor nem kell varezolni, és viszonylag jó áron megszerzed a dolgaidat, amiket szeretnél. Igen, és az stabil lesz, nem kell krekkelni, hekkelni, még egy csúnya dolgokat csinálni. Persze. Ez egy nagyon És jó azzal dolog. játszok, akivel szeretnék online. Így van, és semmilyen megkötés nincsen, hogy nem mehetek erre a szerverre, amarra a szerverre. Így van. Ahogyha ilyen törvények fognak jönni, akkor bízok benne, hogy valami hasonlót fogunk látni mi a fene, tehát a szoftverek, az operációs rendszerek terén is. Illetve hát itt ugye az Apple picikét előrébb van, mert önállók már most is ilyen 4-5 ezer forint a rendszer, viszont ott a hardware meg olyan undorítóan drága, Hihetetlen. hogy amellett a 5000 forintos szoftverárat talán meg is lehet baszni talán. Hogyha rusztikusan és csúnyán akarok fogalmazni, elnézést, de nagyon sokszor ez jut eszembe erre a dologról. Na, azt hiszem, hogy ezt kellőképpen kiveséztük akkor. Ez biztos. Újfent, mert megint beszéltünk meg 15 percet egy adott témáról, de nem baj. Nem baj. És most jön ismét egy jó kis Apple dolog. Hát, ha már az Apple-ről beszéltünk, Ja. akkor nyugodtan ráfordulhatunk a következő témákra, és szerintem nyugodtan el lehet mondani, hogy a podcast hátralévő részében gyakorlatilag az Apple-ről fogunk beszélni megállás nélkül, igen. Úgyhogy az Apple... Vagy legalább Zsolti biztos, mert én ugye nem vagyok nagy Apple fan, meg amúgy se értek annyira az Apple-höz, de amit én majd fogok tudni, azt mind hozzá fogom fűzni. Na de akkor lássunk neki, hogy mi is van itt, Zsolti. Na, itt az van nekünk, hogy ismét összemennek a SIM-kártyák, jön a nano SIM.
Na, Hát ez dióhéjban ugye arról szól, hogy itt már régóta revesgetik meg, erről lehetett már tudni, hogy ez lesz. Gyakorlatilag az Apple be fog vezetni egy újabb SIM-kártya szabványt, ami egy nano SIM-kártya lesz, ami jóval kisebb, tehát ami azért látni, hogy nagyságrendekkel kisebb lesz, mint a jelenlegi microSIM. Tehát itt lehet látni azt hiszem olyan képet, hogy szó szerint töredéke a jelenlegi SIM-kártyának ez a méret, illetve hát ez önmagában nem lenne újdonság, mert mondom, erről már hallottunk, hanem itt kinyögték, hogy gyakorlatilag most már akkor tényleg ezt az új iPhone-nal fogják bevezetni. igen. És csak az Apple rendelt elő ezekre a miniatűr SIM-kártyákra, ha jól látom. Egyelőre igen, hát itt ugye ez azért nagy dolog, mert nagyon sokan adtak be kérelmet, mint szabvány egy Uh-huh. ilyen dologra, és mégis tehát, hogy az Apple kapta meg hogy ez az általa teljesített szabvány legyen, hát ezen annyira nem lepődünk meg. Ha már Igazából. szabványok, majd a következő téma az megint az vicces Hát lesz. akkor aztán hogy meg fogunk lepődni, de az biztos, hogy tehát ezen önmagában nem lepődünk meg. Én is személy szerint azt érzem, hogy most igazából egy átlag felhasználó számára már megint. Tehát most annyi a kisebb kártyát rakok be a telefonomba. Sesko Jedno. Azt, hogy most el lehet mondani, hogy csak az Apple termékek, persze, hogy ne. Mint hogy a microSIM kártya is először ugye az iPhone-nál volt, csak meg lehet nézni, hogy most az SGS 3-ban mit lehet beletenni. MicroSIM kártyát. Ennyi. És én biztos vagyok benne, hogy ez még jobban fog gyorsulni. Tehát szerintem ezek után most már majd töredékeidő se kell ahhoz, hogy elterjedjenek ezek a dolgok. Teljesen mindegy, mert ez úgyis csak egy ideig, óráig fog tartani, hogy most az Apple, nekik nyilván megvannak a bevételeik, ebből meg ájúdozunk ezeken a hülyeségeken. Amin viszont jobban meglepődtem, és elgondolkodtatott, hogy itt már olyat akarnak csinálni, hát ha a nanoszínben, magával a nanoszínben nem is, de ez lesz a fő irány, itt az internetet akarják elsődleges forrásként használni. Tehát, hogy gyakorlatilag az interneten loginolna be a telefonod, és azon keresztül menne minden. Igen. Uh-huh. Ez egy ilyen terv, hogy csak úgy belegondoltam, és akkor beszélgetettünk szerintem egy picikét a magyarországi mobil internetekről. Ajaj. Tehát ez... Ajaj. Ajaj, tehát én is ezt mondom. Tehát ez nagyon szépen hangzik, meg mondják, hogy ez milyen biztonságos, meg ugye alatta ott olvasod a kommenteket, lehet is olvasni, hogy hú, milyen jó lesz majd, mert nem a SIM-kártyát veszed meg majd hosszú távon, hanem a kódot. Tehát a nanoSIM-be ez nem így lesz, csak már ez felkészülés arról beszélgetnek, hogy a SIM-kártya esetleg el fog tűnni hosszú távon. Érdekes ez az Csak egész. belegondoltam, hogy az összes létező telefonban most már az új iPhone-ban is meg fog jelenni, ugye ez a 4G-s, ez ELTE alapú hálózat. Csak ugye meg lehet nézni, ennek Magyarországon milyen lefedettsége van. Jössz Pestről, lefordulsz a főútról, egy ilyen mellékútra, kisebb faluba, és onnantól kezdve még egy se lesz. Hát, Nem hogy 4G-s ELTE hálózat, tehát ja. értem én ezt, tehát lehet ezt csinálni, meg ezek jó dolgok, de tehát azt látom egyébként, hogy egy csomó területen kijön egy termék, és de tartalom nincsen hozzá igazából. Itt vannak ugye a Full HD-s tévék, hát nálunk van Full HD tévé, de hogy Full HD-s adás nincs benne, az biztos. Igen. Ezek Tehát az, milyen érdekes dolgok ezek. igen, tehát megveszel valamit azért, hogy valamit, tehát megveszel most, hogy egy tévét, azért egy Full HD tévét megveszel, azért, hogy te ezt kihasználjad, hogy gyönyörű képed lehessen otthon, és vagy rákötöd akár a konzolodat, jó, mondjuk az már egy más tészta, de viszont megvan Full HD-s tévéd, de nincsenek olyan csatornák, amiket tudsz nézni Full HD-ba. Most érted? Igen. Ez csúnya azért. Hát persze, igen, mert országos szinten ugye van bár UPC kábel TV, hát a nagy betondzsungelnek a kellős közepén, tehát ahol már vannak ilyen HD-s csomagok, meg van a Hello HD, meg van nagyon sok minden, de töredékére sincs úgy lefedve a
a HD-s műsorsugárzás, mint amennyi Full HD TV kint van. És az a szomorú, hogy ameddigre ezt el fogják érni, hogy ez növekedni fog, addigra már a Full HD-nál nagyon fölbontású cuccok lesznek majd a szabvány. Illetve ha nem is szabvány, de azok lesznek az elterjedtebb dolgok. Hát igen. Ez biztos csak Magyarország viszonylatban van, így én nem tudom, hogy külföldön ezzel hogy állnak. Tehát mondjuk a külföldön, meg egy átlag háztartásban, és ott van a Full HD-s tévé, sok helyen biztos, hogy Full HD-s adást fog kapni. De szóval nem tudom. Ez egy nagyon érdekes dolog. Ugyanezt látom a mobilneteknél is. Jaj, mobilnet. No, de nem szeretem a mobilnet. Nekem is van Vodafone-os vagyok, és nekem is van mobilnetem, de hát én nem szeretem, mert borzalmas lassú. Azt közben havonta 1000 forintot fizetek 100 megabyte adatforgalomért. De tényleg itt Bácsamáson mi van itt? Edge van? Vagy milyen hálózati lefedettség van itt, nem tudod? Fogalmam sincs. Milyen technológia, hogy a HSDP, arról szerintem itt ne is álmodjunk. Hát... Ugye, mert hát... De viszont a 100 megáig akkor adja azt a sebességet, amit kell? De az sem mindig, tehát... Jó, hát az is vicces. Edge van, igen, tehát ez a szar, igen. Tehát ilyen maximum 3G vagy még az se. Tehát igen. Ez katasztrófa, igen. És ugye de inkább Edge. Valószínű, tehát nem szokott 3G, hát hol álmodozok én itt 3G-ről, jó is lenne. Tehát amikor arra kell, vagy megyek a buszon, mondjuk megyek fel Szegedre, vagy mit tudom én, és ülök a buszon, kocogok és felhozom az Opera Mobile-t, rákattintok a Facebookra, és egyszerűen annyi puncisokat kell várni a hülye Facebookra, nem a Facebookra, hanem a kurva mobilnetre gondolok itt percben, hogy ez hihetetlen. Tehát az a baj, hogy előfizetek, érted? Havonta 1000 forintot fizetek ezért, hogy legyen mobilnetem, mert viszonylag sokat szoktam utazni, és azért nem minden, tehát nem tudok mindenhonnan wifi-t szerezni, ezért van mobilnetem, hogy azért csak bírjam követni az eseményeket, és viszont nem kapom meg azt a szolgáltatást, amire én erőrendelek. Tehát ez az a szomorú az egészben. Igen. Jó, mondjuk lehet, hogy akkor nem lehet, hogy a telefonod nem támogat valamit? Mert azért Szegeden, tehát mondtad, hogy tehát Szegeden ott már elve kéne, hogy legyen HSDP, ahogy nem tudom. Tehát, vagy a Vodafone-nak ilyen gyenge lenne a... Hát inkább a Vodafone. Nem szeretném a Vodafone-t sértegetni, de szerintem inkább az ő mobilnetével van a probléma. Mondjuk azt tegyük hozzá, hogy jelenleg azt hiszem 4G-set csak a T-Mobile csinál, igen. Van ugye ez a Hypernet a Telenornak, de ez elvileg nem 4G, ez a 3G, tehát ez valahol félúton van a kettő között. Annak ellenére, hogy nem rossz konstrukció állítólag, de tehát ez még nem igazi 4G. Ja, úgyhogy tehát ahhoz, hogy én loginoljak, meg autentikáció legyen az, tehát azzal még várjunk azért. Azzal még óvos. Hát majd ez alakul szépen lassan. Szépen lassan. Na, forduljunk is újabb Apple-höz. Jaj, igen, a mai podcastunknak az egyik leggyomorforgatóbb híre következik. Undorító. Hát ez tényleg az. Fontos szabadalmakat szerzett az Apple. Na most röviden, tömören összefoglalom, a show notes-ba benne lesz, hogy minden cikket tudjátok olvasni. Tehát senki nem fog elmaradni semmiről. Gyakorlatilag az történt, hogy az elmúlt 5-6 hónapban az Apple gyakorlatilag az összes létező olyan szabadalmat, ami azt teszi lehetővé, hogy valaki érintőképernyős okostelefont gyártson, az a maga összes létező feature-ével és egyebekkel, ez úgy, ahogy van felvásárolt a szakkompúter. Itt a cikkben benne van számszerűleg ez a csillió számú történet, hogy konkrétan hány szabadalom van erre, gyakorlatilag ennek a jelentős részét úgy, ahogy van felvásárolták. Ez valahol undorító. Ez fantasztikus, tehát biztos vannak olyan emberek, akik így fognak majd tapsolni, ennek hogy végre akkor az Apple megint megcsinálta. Igen, tehát... És mindezt miért? Azért, mert nekik nem elég a
hatalmas hatalom, mert nekik az egész világhatalom kell. Mert hogy ott van az Android, a rivális. Én ezt megértem, hogy rivális, hát jó, nem el kell taposni, de akkor érted, mire gondolok, de Hát egy korrekt mi az, hogy fölvásárolja? Tehát, én ezt nem tudom megérteni. ekkora tömegben. Tehát, mert ugye eddig is voltak ugye perek, mert ez arról szól, hogy eddig is perelték, meg a Samsungnak egyes tabletjeit sikerült bizonyos országba betiltani, és akkor ugye azt mondták, hogy az összes Samsung, illetve az Android, az mind operációs rendszer szinten, mind az érintőképernyő szintjén, az okostelefonok szintjén tőlük lop. Úgy belegondoltam, hogy akkor az első cég, aki televíziót készített, az most gyakorlatilag ma a Sony-t, a Samsungot, az LG-t, meg mindenkit beperelhetne, mert mi az, hogy csinálnak tévét? Igen, de hát akkor így az egész világa, mondjuk, nem is tudom, az egész világra lehetne ezt így jellemezni, hogy bizony. mit tudom én, valamelyik cég megcsinálja a világ első ablakát, és aztán egy másik cég megint csinál egy másik ablakot. Igen. Érted? Hirtelen belegondolni, a pornópiacon ez milyen szépen működne. De igen, tehát azért van, de ez tényleg így van. És ugye ez azért nagyon fontos, mert gyakorlatilag azáltal, hogy felvásárolta a szabadalmakat, tehát még jó alapja is lesz rá. Tehát nem tudom, mert ugye visszamenőleg ezt nyilván nem, tehát ami kim van piacon eddig telefon, az nem fog tudni mit csinálni. Legalábbis, ha bár nem tudom, annyira nem ismerem az amerikai jogrendszert, de ezek szerint igencsak érdekes. Nem tudom, ugye biztos hallottad év elején, hogy ez a SOPA meg a PIPA meg ezek a hasonló törvénytervezetek Amerikából olyasmit akartak csinálni, hogy minden létező hatalmat a jogokkal kapcsolatban, tehát a szerzőkhöz adjanak, meg a nagy stúdiókhoz. Ugye ezzel akartak gátat szabni az illegális letöltéseknek, és akkor volt az ugye, hogy az Anonymous hacker csoport mindjárt meg is látogatta az FBI weboldalát, meg egyebeket. Tehát én itt is valami hasonlót látok. Igen, tehát az Apple az most csinálgatja itt a fesztivál, de hát végén még nehogy valami hacker csoport oda is beköszöntsön, hogyha továbbá Hát, itt póváskodnak, aztán akár is kisüvet az egészből. nem tudom, én itt azt látom, ez nagyon, nagyon erősen bízom benne, ez egy nagyon erős jogi vitára lesz csak elég, és azt, mert itt lehet olvasni a cikkben, hogy azért zugolódnak itt a jogvédők, meg azért többen felemelték a hangukat, hogy ennyi-bennyi. És teljesen jogosan teszik egyébként, mert ne lehessen ilyet csinálni, gyerekek. Hát igen. Tehát bele sem merek gondolni, hogy mi fog történni, ugye, mert eddig ugye az Apple csinál, meg jelenleg most is, meg ez egy jó pár évig még így lesz, hogy van az Apple-nek ez a saját története, ez a Retina Display, amit ugye szerintem be lehet sorolni, azt lehet mondani, hogy a Full HD-nál nagyobb felbontású kijelzők. Mi fog történni akkor, hogyha ezt a többi gyártó elkezdi majd csinálni? Már pedig meg fog történni. Uh-huh. Hát nem tudom, én úgy gondolom, hogy az Apple-nek most ez így egy öngól lehet. Mert most megcsinálta ezt a forradalmat, tehát ezek a szabadalmakat fölvásárolta. Most mindenkit magára haragított, azt nem tudni, hogy ebből hogy fog kimászni. Hogy lehet, hogy ez egy hatalmas öngól lesz az Apple-nek, hogy nem, hogy mi lett ez ilyen jó neki. Én ezt nem tudom így fölfogni. Én se, egyébként van a cikkben egy nagyon érdekes momentum, azt írják itt, hogy ez ugye Steve Jobsnak az arcvéleménye volt még annak idején, hogy az Android az tőlük lop, és azt mondta Tim Cook, hogy tehát úgy nyilatkozott, hogy a mondandójának az volt a lényege, hogy ő ezzel voltak éppen valamilyen szinten nem ért egyet, de hát azért mégiscsak a nagy Apple vezér Steve Jobs akaratát tiszteletbe kell tartani. És belegondoltam, hogy emögött vajon mi lehet, mert ugye háromféle forgatókönyvet el tudok itt képzelni. Egy, Tim Cook hazudik, és ez csak egy marketing kampány, hogy ne fájjon ez annyira. Kettő, tehát két biztos forgatókönyv, a második az, hogy ezt ő valóban nem akarja, csak olyan szerződések vannak már itt, vagy olyan stádiumban voltak ezek a dolgok, hogy nem lehetett őket leállítani.
Nem tudom. Nem tudom. És ugyanakkor azt is nyilatkozza Tim Cook, hogy mi nem az egész világnak fejlesztünk. Könyörgök, akkor miért fáj? Akkor miért fáj az Android? Miért probléma, hogy ott van a Samsung? Ez pofátlanság. Tehát, gyerekek, szóval ez tényleg az, ez tényleg az. Ez tényleg az. Hihetetlen. Nem akarok nagyon fröcsögni, amikor én ezt először olvastam, illetve tegnap olvastam én ezt először ezt a írt, hát akkor nálam beállt az agyhalál, tehát ez nálam olyan szinten csapta ki a biztosítékot, meg szerintem nagyon sokaknál, de én bízok benne azért, hogy vannak még értelmes emberek, és végig gondolják azt, hogy ez mivel járhat, tehát ez nagyon ijesztő. Ez nagyon ijesztő is lehet akár. Ugyanakkor viszont, ha megnézzük a következő hírünket, amire szerintem átfordulhatunk, ugyanígy az Apple házatáján fogunk maradni, hogy évi 7000 forintért legalizál MP3-okat az Apple. Viszont ez viszont ez nem rossz dolog. Ez nem rossz dolog, ugye ez arról szól, egy pár szóba, hogy az iTunes Match történet, ami már hát egy éve létezik már külföldön, különböző országokban, ami ugye arról szól, ez megjelent kis hazánkba is, ez iTunes Match dolog, ami ugye arról szól, hogy vannak MP3 zenék a gépeden, PC-den, tetszik, mert akár egy Windows PC-vel is állítólag meg lehet csinálni, hogy ott van a zene, fönn van az iTunes, előfizetsz erre az iTunes Match szolgáltatásra, itt erre gondolom letölt még valami kiegészítőt, ami az iTunes-ba integrálódik, gondolom én. És akkor szépen megkeresi, hogy milyen MP3-aid vannak, és megnézi, hogy az Apple-nek, tehát az iTunes-nak a zárvázában van esetleg jobb minőség ahhoz a képest, ami neked megvan, és akkor azt ingyen letöltheted. Idézőjelbe vett ingyen, hát nyilván az éves díjat be kell fizetned, de ennyi. Hát nem tudok erre mit mondani, hogy ez egy jó dolog viszont. Tehát az a vicces viszont, hogyha most itt fölvásárol, ugye visszatérve az előző témához, így fölvásárolgatják a szabadalmakat, kibasztak az egész világgal, hát úgymond kibasztak az egész világgal, meg lehet, hogy már magukkal is, viszont most meg kijön ez az ötlet, hogy ez az iTunes Match, hogy ez meg milyen jó dolog, hogy én ezt nem értem most, akkor mit akarnak elérni? Egy dolgot akarnak elérni, hogy minden tőlük jöjjön, tehát ők nem úgy fogják fel, hogy az egész világgal ki akarnak baszni, ugye itt az előző hír kapcsán, hanem az kell, hogy mindenkinek iPhone-ja legyen. Tehát nem az a probléma, hogy te olcsón hozzájutsz a zenéhez, csak az a lényeg, hogy tőlük tedd. Ja, Az a lényeg, hogy tőlük tedd, tehát ez igazából ennyi. Ez igazából ennyi, de nagyon komoly kontrasztok vannak, tehát a két hír között azért lehet látni a kontrasztot. Nagyon jó dolog egyébként, hogy az iTunes Match megjelent Magyarországon. Régóta várták már, régóta, mondjuk én annyira nem, mert én amilyen zenéket használok, azt az iTunes a büdös életben nem fogja. Két órás Bárány Attila mix. Az biztos, hogy nem fog az iTunes-on abban a formájában megjelenni. Tegyük hozzá, hogy amiket én hallgatok, ezek promóciós anyagok, tehát ezeket, arra, hogy meghallgass, tényleg legálisan le lehet tölteni az internetről, mert ezeket így kereskedelmi forgalomban nem lehet kapni. Egyébként, tehát, mint mondtam, nagyon régóta várták már, hogy megjelenje ez Magyarországon. Itt azt írják az okosok, hogy azért az ATS Juice, aki ugye a Magyarországon ez a megfelelő jogokat védi, illetve kezeli, ugye azt arra kellett várni, hogy a magánkézben lévő kisebb egyéni kiadó cuccai is bekerüljenek az iTunes-ba, hogy ez tehát hogy az ő számukra is elérhető legyen. Az azt mondják egyébként, ezt azért lehet megcsinálni, ennyire olcsón, például Magyarország esetében, mert ugye az ATS Juice van egy olyan törvény, hogyha te megveszed üresen a DVD lemezt, vagy bármilyen adathordozót, most már ugye vinyóknál, meg SSD-knél is, hogy azzal, hogy rajta van az Artist Juice-nak a matricája, te az árral együtt kifizetted a jogdíjat is. Tehát annak a tartalomnak a jogdíját, amit te rá fogsz másolni, azt bele van kalkulálva az árba. Ezért lehet azt megcsinálni, hogy ilyen kevés pénzért
hozzá juss a zenékhez, mert a fennmaradó kiesést azt tudják pótolni ezekből a pénzekből. Ja, értem. Uh-huh. Valami érdekes egyébként, hogy mennyire dühöngtünk annak idején, évelején, amikor ezt megjött ez a törvény, hogy most már akkor a vinyók is drágábbak lesznek, emiatt is, meg azok ugye amúgy is drágák, de amúgy, tehát ez a pénz is terheli őket, ilyenkor viszont akár még pozitívan is visszaköszönhet ez a dolog. Persze. Ez egy olyan érdekes, dolog nagyon. Ezt fogod használni egyébként? Az iTunes meccse gondolsz így? Igen. Tehát van esély, hogy kipróbáld? Az a baj, hogy nem tudom, hogy így árérték arányban mennyire érné meg számomra. Mert én igazából zenét úgy szoktam hallgatni, hogy fölmegyek, hát általában fölmegyek YouTube-ra, bekapcsolom a zenét, és az úgy szól. Tehát nem tudom, hogy jó, persze van nagyon-nagyon sok zenét hallgatok, magáról a gépemről is, csak azt kell tudni, hogy én nagy részben rap és hip-hop számokat hallgatok, és nem feltétlenül ilyen nagy kiadóktól. Sőt, magyar rap, meg magyar hip-hopot. Tehát azt még nem tudom, hogy az iTunes Match ez mennyire ismerné fel ezeket a számokat, és akkor a jobb minőséget töltné le. Tehát nem tudom, hogy mennyire érné meg nekem kipróbálni. Ezzel lehet egyébként segíteni, van fent iTunes-od egyébként a gépem? Nincsen. Mivel, hogy nincs Apple termékem, nem használok iTunes-t. Nyugodtan felteheted az iTunes-ot, ugye, mert Windowson is megy. Beírod az előadónak a nevét a keresőbe, az iTunes Store-ban, és hogyha ott megtalálod neki bármilyen zenéjét, akkor azt az iTunes Match fogja tudni kezelni. Uh-huh. Mert az iTunes Match ugye nem csinál mást, mert ugye abból az adatbázisból fog ő is dolgozni, mint tehát az App Store meg az iTunes Store-nak az adatbázisából fogja nézni a dolgokat. Az iTunes Match, mint külön, az csak ahhoz kell, hogy át tudja szkennelni a gépedet, hogy milyen zenéid vannak. Ja, aha. Jó. Na most arra leszek én piszkosul kíváncsi, hogyha nekem mondjuk külön vinyón vannak, ahogy külön vinyón is vannak a zenéim, azt hogy meg lehet mondani az iTunes Smash-nak, hogy azt nézd meg. Tehát nagyon erősen bízok benne, hogy nem az fog történni, hogy csak a standard mappák, ami ugye elő szokott fordulni az egyes ilyen média lejátszó, meg különböző szoftvereken, hogy a címekhajtóba, a dokumentumok mappából, a filmekhez, ha bemásolsz egy filmet, akkor azt meg tudod nézni majd a Media Centeren, meg a tökön tudja, hogy mivel. Hát ki az a hülye, aki címekhajtó filmet tárol? Ha csak nem olyan picike vinyója van, hogy erre kényszerül, bár azt gondolom, hogy ez ma már azért nem probléma, tehát általában úgy szoktuk, hogy olyan másodlagos partíción szoktuk a cuccainkat tárolni, tehát bízok benne, hogy azért nem ez fog történni az iTunes Match esetében sem, és tényleg bármilyen vinyót át tud majd szkennelni. Pont a minap raktam rendbe az asztali gépet lent, ugyebár én laptopot használok itt fönt, nekem van saját laptopom, és általában húgom szokta a lenti asztali gépet használni, és amikor az ilyen nagyon bugyuta játékait, meg a letölt zenéket, és ez mind a C meghajtón van, és múltkor lemegyek, és a laptopom az nem tudom, fönt volt, és nem volt kedvem följönni a laptopomhoz. Múltkor leültem oda az asztalgéphez, és nézem, mennyi? Hát volt, vagy nem akarok hazudni, egy 80 megabyte szabadtér C meghajtón. És mondja, hugom, hát lassú a gép. Mondom, talán vagy normális. És akkor szépen fogtam, és akkor uninstalláltam, C-cleanerre szétcsesztem az egészet, úgyhogy most felszabadítottam ott ilyen 10 giga helyet, úgyhogy... Az már jó, tehát a C-meghajtón a legjobb esetben is egy olyan 7-8 giga szabad helynek azért illik ott tartózkodni. Arról nem is beszélve, hogyha mondjuk adott esetben az ember mondjuk DVD-t ír. Ja, hát igen, az meg feltétlenül szükséges, mert ugye a C-meghajtón keresztül megy át az egész. Igen, azt ilyen... Amit kiírsz. Azt ilyen buffernek fogja használni gyakorlatilag. És hát ahhoz annyi hely kell,
amekkora adatot kiírsz minimum, plusz még ugye a Nero is oda teszi az átmenet ilyen temporary fájlait, vagy mi a tökömök ezek. Tehát azért mondom, hogy ez nagyon fontos. Ez nagyon fontos dolog. Na, azt látom, hogy a végére értünk a híreknek. Van még valami, amit el szeretnénk mondani, ami érdekes, esetleg eszedbe jutott a podcast alatt? Hát, az, hogy tényleg észrevettem magamon, hogy nem nagyon bírtam hozzászólni a dolgokhoz. A kiesés ez nekem eléggé betett. Viszont amennyit bírtam magamból kihozni, én azt próbáltam így összességében. Viszont te meg természetesen hoztad a formádat, úgyhogy... De nem volt ezen gond. Na, akkor szerintem szépen lassan el is köszönhetünk a hallgatóinktól. Hát, ja. Akkor egy hét múlva találkozunk. Ez a podcast körülbelül számításon szerint másfél-két órán belül kint lesz mindenhol, tehát el lehet majd én átnyúszom meg mindenféle eltöltő linken, ahol eddig is lehetett. Egy hét múlva akkor találkozunk, akkor már bízunk benne, hogy 3-asban. Édes 3-asba. Így van. Így van. Akkor mi elköszönünk, minden jót nektek, sziasztok! Sziasztok!